mindig arra törekszem, hogy ne teljen el úgy nap. Te is szeretsz nevetni? Jól teszed. Mindig törekszem arra, hogy ne teljen el úgy egy nap, hogy nem mosolyogtam. Még hogyha nehéz is az a nap, valahogy akkor is kell, hogy legyen valami, amit tudunk nevetni, nem? Úgyhogy azt tanácsolom nektek, hogy ha esetleg rossz kedvűek vagytok, akkor hallgassátok meg ezt a dalt. És akkor biztos, hogy mosolyogni fogtok. Úgyhogy egy kis részletet énekelek belőle, refrént mondjuk, jó? De akkor segítsetek nekem, tapsoljunk ezt, hogy taps, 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 ti adjátok az ütemet, ti vagytok az elész. Megvan? Ahogy is kezdődik? Van a csenge? Nézd fel, így van. Hogy is kezdődik, te tudod? Nézd fel az égre, színezd át kékre, hogyha felhőt látsz. Ó, fent végre észre, bármerre nézel, ott a boldogság. Szállj hát a végtelen át, szólj hát szép.